Bemutatom nektek azt a kis 33 négyzetméteres karszonlakást, aminek a belső dizájnját és berendezését mi készítettük. Beépítésre kerültek a saját készítésű tükreink és az általunk forgalmazott prémium minőségű falpanelek is. Nekünk az ajtón kialakításra került egy kis fogás rész, annak a cikfőtárolóval. Továbbjövünk a lakáson. Ezen a falrészen kialakítottunk egy PVC falat. Beépítésre került az általunk forgalmazott prémium minőségű, nagyon szép elegáns falpanel, és az ahhoz hozzá passzoló aranyszínű tapéta. Ezekhez a falpanelekhez különböző tornyokat tudunk biztosítani, amivel nagyon szép elegáns és egységesé lehet tenni a falfelület ajtón. Ott az előszobai rész elég picike, ezért próbáltuk tovább hozni, és akkor itt befordítva ide elhelyeztünk egy ilyen tükrös megoldást. Egy picit nagyítja a teret, szerintem nagyon szép és elegáns. Ennek a kis előszobai résznek a folytatásaként került beépítésre az általunk tervezett és kivitelezett konyha. Ugyanazt a bútorlapot használtuk továbbiakban, ugyanaz a világos és sötétebb bútorlapot, munkafelületként kerruk anyagot használtunk. Ez az anyag nincs ilyen széles, viszont ez is egyedileg lett a széle hozzáépítve, hozzáragasztva és lecsiszolva, és attól lett ilyen nagyon szép a végeredmény. Ide beépítésre került egy kicsi mosogatógép, és mivel elég kicsi a lakás, ezért a mosógépet is ide kellett elrejtenünk, de ezt meg tudtuk így oldani. Mindig beépítésre került a hűtő, és alatta a fagyasztó is. Használtalan pakolási lehetőség is, és a dizájn kedvéért ezt a színezetű üveges megoldást választottuk. Nappaliban a Creoboom által készített egyedi sarokkanapé került behelyezésre. Szerettünk volna valami színt vinni a lakásba, ehhez ezt a türkisz árnyalatot választottuk, türkisz színű szőnyeg és párna. Szerettem volna valami tényleg ide passzoló dolgot tenni a falra, ezért készítettem egy színben harmonizáló faliképet is. A nappalit és a hálószobát, tehát a háló részt egy pengefal választja el. Ez a pengefal is ezt az aranytapéta borítást kapta, szerintem nagyon elegáns. Itt, ahogy a nappaliból átlépnénk a háló részbe, itt ezen a részen a falpanelek segítségével és tükörrel kialakítottunk egy kis későködő részt. Ezzel is ugye ezzel tükörrel próbáltuk nagyítani a teret. Előszobában már összeszűrt csempét kaptuk fekete jelvédőkkel, ezért ehhez a színhez kellett nekünk is alkalmazkodni, ezért ide egy fekete mosdót, vagy fekete csempélettel került beépítésre, és stílusosan választottunk hozzá egy ilyen belógó fekete csillárt is. És itt van mellette az általam készített LED világítással ellátott tükör. Ennek az elejére egy nagyon szép modern virágot készítettem, és egy pár szoros kristályjal megdíszítettem. Nappaliból itt is be tudunk jönni a hálószobába. Itt is mivel kicsi volt a tér, ezért a Creoboom által készített egyedi méretű ágyat helyeztük el. Egy nagyon jó matracot választottunk hozzá. Itt azért nem került más májnemű ágytakaró az ágyra, mert ezt már a tulajdonos nem kérte. Itt kialakítottunk ugyanígy egy tévéfalat, mint a nappaliban, csak annyi a különbség, hogy itt már a 3D-s panel helyett az íves változatot építettük be, ugyanígy a világítással el van lántva. Itt pedig, mivel mondtam, hogy egyedi fotógyártással is foglalkozunk, ezért szeretjük volna ezt a vonalat tovább vinni, megjeleníteni itt, és ezért ezt az íves panelt ide is beépítettük. Itt azért elég sok hely van a tárolásra, az oldalt pedig a szakaszos rész. Mi ezt a kis lakást így rendeztük be. Ha ti is szeretnétek exkluzív otthon, egyedi tervezésű tükrökkel, bútorokkal és prémium minőségű falpanelekkel, keressetek minket nyugodtan!